Sziasztok, Horváth Dani vagyok, és ma a mögöttem látható Zsadányi pincészetnek fogok fotózni. De hogy hogyan kerülök ide Tájára, a Tokaj hegyalja régióba, az nézze meg az előző videómat, ide belinkelem felülre. Ez egy határon átnyúló projekt. A régióban keresünk fel kézműveseket, mestereket, gasztronómiával kapcsolatos helyeket, és én ugye az előző részben Lilafüreden voltam a Pisztrángosnál, most pedig itt vagyok Táján, a Zsadányi pincészetnél. Akinek ismerős a helyszín, az nem véletlen, ugyanis én a Zsadányi pincészetnek régóta fotózom. Nagyon finom boraik vannak, amiről később szó fog esni, kimegyünk a szőlőbe, megnézzük a pincéket, és délután pedig elmegyünk egy finomat enni. A Zsadányi pincészetnek egyébként van vendégháza is, amit szintén én fotóztam, nagyon jó szobák vannak, nagyon igényesek, tényleg luxus kategóriának mondható, úgyhogy ha valaki szeretne ide eljönni borokat kóstolni, az meg tud szállni, sőt még van lehetőség hőlégballonozásra is, bár ez több feltételhez kötött, de hogyha valaki szeretne hőlégballonozni, az Zsadányéknál érdeklődjön. Hoztunk ki pár üveg bort, és most ezeket fogjuk fotózni, hát a legjobb helyszínen, a szőlőben. És közben Dezsőt megkérdezem, hogy mit érdemes tudni a tájról, a borokról, kifejezetten a zsadányi borokról is, és így az egész régióról. Táján vagyunk, ugye a Tokaj hegyalja egy délnyugati fekvésű településén. Zsadányi pincészet jelenleg egy olyan 20 hektáron gazdálkodik, termel szárazbort, édesbort, dűlőszerektárbolokat, valamint állítunk elő pezsgőt is. Ugye természetesen a zsadányi pincészetnek is a főszőlőfajtája a furmint, házlevelű sárga muskotáj, melynek az eloszlása hát szinte egy olyan tradíció, hegyalján bármelyik pincészet fele megyünk, általában egy 60-70% furmint, egy 20-25% házlevelű, és akkor egy 10-15% sárga muskotáj. Tehát ez a mi pincészetünkben is egy nagyjából ilyen arányban van jelen. Tradicionálisan ez a négy fajta hegyaljának a fajtája, ami ugyan a kísérletek és kutatások során már most bővült a kabar, zéta és a kövérszőlő, amit nagyon szeretünk meg, illetve úgy látszik, hogy el lesz fogadva a hegyalján. Ugye ez bizonyította be, nem véletlen, több mint 300 év, vagy az 1700-as években került a Tokaj hegyalja az árborvidéké, hogy ezek a fajták bírják a legjobban ezt az éghajlati viszonyokat. Viszonylag vastag héjú fajták, egy ilyen rostos, húsos, és tehát ezek bírták a legtovább itt ezeket. Egyéb borvidéken is előfordulnak töppet, meg ilyen idézőjelbe beasszúsodott szőlőfajták, bogyók, de az a helyzet, hogy az esztert, a hústartalmuk azért annak, ha cukortartalom meg is van, a hústartalom az kevés. Erre a furmint, házlevelű és a sárga muskotája a képes és az alkalmas. Talajrétege is hegyaljának ugye vagy löszös, vagy ilyen vájkos, agyagos, vörös nyirok talaj, de egy minden hegyaljai dűllőre vagy településre igaz, hogy alatta valamikor vulkanikus kőzet van. Ahogy látjátok, én is ezt a löszös, köves, földes talajt választottam háttérnek a fotókhoz. Bár használhattam volna akár vakut, akár derítőt, de ezzel nem akartam bajlódni, úgy voltam vele, hogy utómunkába ugyanúgy meg tudom oldani, hogyha szelektív kijelölöm az üveget.
annyira meglátszik még egy-egy településen belül is, hogy ahol ez a kemény rendezítkő van, vagy ahol ugye több mondjuk mád fele haladva, vagy a víz fele haladva, ott pedig ezek a tufás szivárványos, azért, mert amikor a vulkán kitört a kopor, mondjuk a Tisza is áradt, és akkor buborékok képződtek benne, tehát én nem tudományosan, csak itt, és akkor a buborékok miatt ugye teljesen más a talaj. Gyakorlatilag ez egy ünnep, a június 10 Tokaj hegy alján a furmint, sárga muskotáj és hárslevelőnek, hogy a június 10 a Margit napkor virágzik a szőlő. Hát most még minimum, hagyd ne bocsátkozzak satszolásba, mert ebbe nagyon nehéz, de minimum egy 4-5 napot csúszik. És ez majd nehogy hiányozzon a vége, ez az 5 nap napsütéses órákban, majd nehogy a végelszámolásnál októberben hiányozzon ez nekünk. Simon Jónás a határ, az pedig a november első hetén a hegyaljai szőlőt le kell szedni. Ez a furmint szőlő most a növekedésének a mondjuk a 50-60%-án van, tehát ő nekünk, ő ide fog érni. Dél-Európába is ott egyebek. Ez azok egy ilyen 90 centi 1 méteres hajtásnál megállnak. Furmint. Jöjjünk el ősszel vagy augusztusban, hát 2 méterig is képes elnőni. Ismételjen úgy azt a részt, hogy itt is meghatározza a talajainkat a vulkanikus eredet, melyen itt nekünk egy ilyen köves, fekete, nyírkos erdőtalaj van, hol düllőnként változó, hol több-kevesebb kővel. Tokaj borvidék mondjuk egy olyan 50 kilométeres körzet, ugye Abaúj-Szántó, Tokaj, Sátoralja, Újhel, ha ezt lehúzzuk, azért ez egy olyan 50 kilométeres átmérőjű körbe vagyunk, ez úgy nagynak számít, meg pláne itt a magyar viszonyokhoz képest a kitettséggel. Hát nem mindegy, hogy kapja, ugye egy Abaúj-Szántói déli fekvésű vagy nyugati fekvésű terület is, amelyek ugye nem mindegy, hogy milyen állapotába kapja egyébként a napsütés. Van 5-10 fok hőmérséklet különbség egy Tállya és egy Sátoraljaújhel között. Tehát ennek nagyon furcsa, hogy például ez, ha megázik ez a talaj, akkor le is hűl, ugye, ez hideg marad. Ott a fenn az a kő megázik, az a kő nem hűl úgy le, és éjszaka is jobban megtartja. Tehát az egy kicsit egyenletesebb. Általában jobbak azok a kövesek. Most, hát persze jobb. Hát na, jó, hát most bocs, ugye persze. Igen, én áradozhatok erről a szárazborról, ha te az édes TK-jé a kedvenced. Tehát most ez azért, és ami nyilván nem másabb, de talán azok egy picivel, mintha többek lennének. Ezek itt, ha jól el van találva, vagy ezek az ilyen löszebről, ilyen gyengébb szerkezetű talajról, itt viszont virágosabbak, jobb illatúak a borok. Az uh-huh. Fent egy olyan furmint tab. Ez a régió egyébként gasztronómiában nem annyira fejlett, mint a balatoni régió, ahol most már egyre több nagyon jó minőségű étterem épül ki. Nyilván azért ott másabb, mert ott a Balaton vonzóbb egyrésztről, másrésztről sokkal nyugatabbra van és jobban jönnek oda a turisták. De azért itt is van már több étterem, ami fent van a Dining Guide listáján. Hogyha valaki nem tudná, hogy mi az a Dining Guide, ez kicsit olyan, mint a magyar Michelin kalauz lenne. Kalauz kvázi olyan, mint a magyar Michelin Guide. Szóval a közelben is van pár jó étterem, például 20 percre van Encs, ahol az anyukám mondta található, őket biztos mindenki ismeri, de ott van Disznókőn a Sárga Borház, és 10 percre van Mádi is, ahol van az első Mádi. Nekik többször fotóztam már étlapot, itt láthattok pár képet, hogy milyen ételfotókat csináltam. És most hozzájuk fogunk menni ebédelni. Ebéd után pedig lenéztünk a borospincébe, ahol szintén készítettem pár fotót. Ide se hoztam magammal vakut, ahogy látjátok, nagyon kevés fény volt a pincében. Egyrésztről a 25 mm-es Pro F1.2-es objját használtam, ami még nagyon sötét fényviszonyok mellett is tök jó képet tud készíteni. Áványt nem használtam, de az Olympus stabilizátorjának köszönhetően alacsony izónál is nagyon jól megfogja a képeket, hogyha hosszú záridővel dolgozunk. Valamint a Jobinak az állandó fényű LED lámpáját is használtam pár sort erejéig. És egy nagyon izgalmas képet is készítettem, ahogy látjátok, mozgattam a lámpát az üvegeknél, és egy igazi diszkó fényt kreáltam így.
szomorú véget ír a vlog, ugyanis vagy itt a pipacsmezőn, vagy még a szőlősbe elhagytam a polár szűrőmet. Hát amit nem találok, úgyhogy egy polár szűrővel kevesebbel indulok haza Budapestre. Azért, hogyha nektek tetszett a videó, akkor iratkozzatok fel, lájkoljatok, tudjátok a dolgotokat. Találkozunk jövő héten. Sziasztok!